és a magyar jelnyelv védelméről szóló törvényt, melyben először rögzítik Magyarországon a siket személyek jogait. Óriási előrelépést jelent ez a fogyatékkal élők társadalmi beilleszkedésében. Most következő filmünk is ezt a kezdeményezést szeretné tovább segíteni, melyben bemutatjuk Magyarország első siketek és nagyothallók szépségversenyét. Nagy örömömre szolgált, hogy engem kértek fel ennek a rendezvénynek a zsűri elnöki szerepkörére. Hogy valójában miért gondoltak rám, én azt gondolom, hogy több oka is van ennek. Egyrésztről, mint színésznő, mindig is odafigyeltem arra, hogy a harmóniát, a szépséget valamilyen módon megtestesítsem a színpadon, ha szabad így mondanom. Másrésztről rengeteg karitatív munkát végeztem az elmúlt években, és gondolom, hogy ez is közrejátszott abban, hogy mint lovagrendi tag, segítőként ezt a rendezvényt is támogathassam. Ez egy nagyon nagy dolog, hogy ez a rendezvény létrejön, hiszen én úgy tudom, hogy ez a világban még nem volt ilyen, és ez egy nagy öröm nekem, hogy olyan nőknek segíthetek, akiknek az önbizalma ezáltal nő, és talán teljesebb életet tudnak ezáltal a későbbiek folyamán élni. Több éve egy szépségszalont működtetek, és nagyon sok siket és nagyon halló kislány járt hozzám, és a gondolat innen született meg, hogy ne csak ott kezeljük őket királynőként, hanem mutathassák meg magukat egy színpadon is akár, vagy akár egy szépségversenyen. Mint objektív szépség, én azt hiszem nem létezik. Én azt hiszem, inkább fogalmazunk úgy, hogy az adott személyiséghez a legjobb stílust, amikor megtaláljuk, akkor nevezhetjük a harmonikusnak a megjelenést, és akkor azt szépnek érezzük. Ettől függetlenül természetesen vannak olyan kritériumok, amit ebben a kultúrkörben szépnek ítélünk meg, és én azt hiszem, hogy ezeknek a szempontrendszereknek megfelelően kerül majd kiválasztásra az általunk legszebbnek ítélt, ami természetesen nem azt jelenti, hogy mindenkinek az ízlését fogja ezt tükrözni, de megpróbálunk objektív szemmel véleményt formálni. Sokan kérdezték tőlem, hogy merek belevágni egy ilyen nagy feladatba, hogy fogyatékkal élőkkel hogy foglalkozhatom, és én azt mondtam, hogy ez nagyon nagy tévhit a mai világban, hogy ők fogyatékkal élők, hiszen számomra az ő világuk az egy kultúra, és egy életmódforma, hogyan élnek. És több rendezvényen részt vettem már, amit a siketek szerveztek, és azt kell mondanom, hogy amikor velük töltem ezt a pár percet, vagy pár órát, akkor melegség tölt el a szívemet, mert nagyon aranyosak, nagyon kreatívak, és öröm velük foglalkozni. Bízunk benne, hogy egyre kevésbé vannak hátrányos helyzetben a halláskárosultságukból adódóan. Én azt hiszem, hogy ez a verseny pont ennek a része, hogy ezen a hátrányos helyzeten csökkentsünk. Tulajdonképpen ez a verseny egyedülálló, mert ha megfigyelik, akkor nagyon sok helyen úgy indul a felhívás, hogy 18 és 27 év közötti versenyzőket keresnek. Na most azért egyedülálló, mert én ezen a versenyen mindenkit úgy szeretnénk elindítani, hogy egyenlő eséllyel tudjon indulni, tehát nincs korhatár. Direkt nem kértem tőlük sem fürdőruhás felvonulást, sem estéi felvonulást, mert azt mondtam, hogy a szépség az belülről fakad, az érték mindig bennünk rejlik, csak tudni kell élni vele. Ez a mottónk, és én szeretném ezt a versenyt így lefolytatni. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, a versenyzőket, a hozzátartozókat és a barátaimat. Szeretném bemutatni a zsűri tagjait. Üdvözöljük Rákati színművésznőt, dr. Vincent Rodrigót és Műbalher Szilviát. Ők lesznek a zsűri tagok. Az első versenyző Szlivka Ágnes, 35 éves és Hódmezővásárhelyről érkezett.
A második versenyző Koltai Klára, aki Pécsről érkezett, szintén hallássérült kislányával, a 6 éves Pamelával. Csik Sándorné Sarolta, 30 éves Nyíregyházáról. A Pécs melletti Birjáról érkezett Weisz Fanni, 18 éves. Mázló Tíme, a 33 éves Budapestről érkezett. Balog Melinda, új kígyós. Szegedről érkezett a 27 éves Varga Enikő. Miklós Mária Tiszakécskéről érkezett a versenyre. Koltai Krisztina, Pécs. Boda Andrea, 24 éves, Budapestről érkezett. Szabó Nédé Hajnalka, Besenyszögről érkezett, 40 éves. Vilákovics Diana, 34 éves. Sáfrányné Ceglédi Katalin, 26 éves, Budapestről. Ligyeti Erika, 35 éves, Hollós. Csányi Klaudia, 21 éves, Budapestről érkezett. Márton Katalin, 18 éves. Zsemba Vivien, 12 éves. november 9-én 17 óra 10 perckor a Magyarországgyűlés elfogadta a magyar jelnyelvről és a magyar jelnyelv védelméről szóló törvényt, a mai által megnőtt siketek beilleszkedésének esélyét. Az Európai Unióban már több ízben rendeztek különböző versenyeket a fogyatékkal élő emberek részére, de országos szépségversenyt még idáig sehol sem tartottak. Mi az országot egészet átfogó, többfordulós versenysorozattal megyékre bontva szeretnénk feltárni az eddig rejtőzködő szépségek csodáját. Ezáltal lehetőséget kaptak, hogy megmutathassák, a sikettség nem betegség, hanem képesség. Kedves versenyzők, kedves közönség, rokonok, barátok! Valóban nagyon nehéz helyzetünk van, hiszen nagyon sok szép, harmonikus, nagyszerű kisugárzású hölggyel találkoztunk ezen a versenyen. Tényleg nehéz helyzetben voltunk, és én úgy gondolom, hogy aki ide eljött, az már mindannyian győztesek. Nem tudunk mindenkinek díjat adni, de akinek nem tudunk, nagyon kérem, hogy vegyék úgy, hogy ők is győztesek, és ha esetleg hagyományt tudnánk teremteni ezzel a mai alkalommal, aki nem tudott győzni, legközelebb jöjjön, hát ha akkor ő lesz a győztes. Így hát, elmondanám a zsűri döntését. 3. helyezésre
megosztott díjat adunk ki. 2 harmadik helyezettünk lesz. Mégpedig Mászló Tíme a 7-es sorszámmal, és Szlivka Ágnes 1-es sorszámmal. A díjakat tessék átvenni doktor úrtól és a másik zsűritagunktól. Második helyezést ért el Koltai Klára és Pamela 2-es sorszámmal. Első helyezést ért el Weiss Fanni 6-os sorszámmal. A külön díjat megkapja Filákovics Diana. Mindenki kap emléklapot, amivel a mi megbecsülésünket fejezzük ki, hogy mindannyiukat díjazzuk. Nagyon szépek voltánk, és nagyon nehéz volt dönteni igazából. Az első helyzetje az valóban ő volt a legszebb, a második, a harmadik természetesen ők is. Mi tulajdonképpen a harmónia és a kisugárzás alapján döntöttünk. Én szerintem a döntés az korrekt volt, és hát remélem, hogy még egyszer ilyen szép lányok fognak jönni a legközelebb is. Én nagyon örültem, hogy ennyire több korosztály jelent meg a versenyen. Valahol itt egy kicsit azt szerettük volna a többi emberhez eljuttatni, hogy ezek a lányok nem fogyatékosak, hanem ők ugyanolyan személyiségek, mint mi vagyunk, csak sajnos a kommunikációnak egy nehezebb fajtájával születtek, de azt gondolom, hogy ők abszolút mutatták a nyitottságukat és a tisztaságukat erre a versenyre, és én nagyon örültem, hogy nem csak a 20 évesek szerepeltek itt ezen a versenyen, hanem egy ilyen összetett korosztály volt, és én is úgy gondolom, hogy abszolút itt nem csak a küllemi megjelenés, hanem a harmónia az, ami nagyon fontos volt, és hogy milyen a kisugárzásuk, ez alapján döntöttünk. Kicsit ilyenkor mindig fáj a szívem, hogy nem tudunk annyi díjat kiadni, amennyit tulajdonképpen szeretnénk. Én azt gondolom, hogy az első helyezettünk, a Fanni, az maximálisan helytállna akár egy ilyen világszintű szépségversenyen is, nem csak a megjelenése, hanem az egész kisugárzása miatt bármikor versenyeztetném őket más lányokkal szemben. Én azt láttam itt ezen a versenyen, hogy biztosan voltak, akik elszomorodtak, de talán hagyományt teremtünk ezzel a versennyel, és én mindannyiukat arra biztatom, hogy mindig bátran, egy teljes életet élve, ahogy mi is, ők is, együtt, szeretettel.